I think we should start. Okay. Szeretettel köszöntök mindenkit a mai alkalommal. Én nagyon örülök, hogy ennyien összejöttünk, és mivel a Facebookon is közvetítjük azt a mai alkalmat, ezért bízom benne, hogy nagyon sokan fognak látni. A mai vendégünkről és egyben előadónkról csak annyit szeretnék előrejáróban mondani, hogy 1976 óta van az egészségügyben, 1976 óta találkozott és folyamatosan szívügye az egészséges életmód, az egészséges termékeknek a népszerűsítése. 2001 óta a DXN-nél szívügye és mindegy missziója, hogy a ganoderma gombának a jótékony tulajdonságait, egészségre gyakorolt hatását mindenkinek át tudja adni, és gyakorlatilag 19 éve vallja és hiszi azt, hogy nagyon fontos az egészséges életmód, és nagyon fontos tudni mindent ezekről a fantasztikus szuper élelmiszerekről. Én nem is szaporítom tovább a szót, nagy szeretettel köszöntöm Miss Jane Yout, ganoterapeutát, és egyben Triple Crown Diamond vezetőnket. It's your turn. Thank you very much. Okay. I should start? Yes. Okay. Good morning, DXN Hungary. Jó reggelt, DXN Magyarország! I am so happy to be here to see all my DXN members and leaders here. Annyira boldog vagyok, hogy itt lehetek, és láthatom a DXN tagokat, a DXN vezetőket itt. And it's your Saturday afternoon, but you are here to listen to my webinar. Give yourself a big applause because you care for your health. Most szombat délután van nálatok, és mégis itt vagytok velem, hogy hallgassátok a webkonferenciámat. Ez egy nagyon jó jel, azt jelenti, hogy számotokra fontos az egészségetek megőrzése. And of course today, I will speak about how can DXN products can help to improve our immune system in winter. És ma arról fogok beszélni, hogy hogy tudnak nekünk segíteni a DXN termékek abban, hogy télen is megerősíthessük az immunrendszerünket. What is immune system? Mi is az immunrendszer? Immune system is the defense system of human body against infection and diseases. Az immunrendszer az emberi test védekező rendszere a fertőzések és a betegségek ellen. And our immune system is essential for our survival. Az immunrendszerünk alapvető fontosságú a túlélés érdekében. Without immune system, our bodies would be open to attack from bacteria, viruses, parasites and other microbes. Ha nem lenne az immunrendszerünk, a szervezetünk ki lenne téve mindenféle baktériumok, vírusok, paraziták és egyéb mikrobák támadásainak. It is our immune system that keeps us healthy. Az immunrendszerünk az, ami egészségesen tart minket. Your immune system is just like the armies that defends your country. Az immunrendszered olyan, mint a hadsereg, ami a hazádat védi. And your network of defense system consists of infantry, navy, air force armed with artillery to protect your country. És ahogy a hadsereg is több rész, amely a hazádat védi, több részből áll, például van a sorkatonaság, van a tengerészet, tüzérség, légierő, ugyanígy az immunrendszerünk is egy bonyolult szisztéma. And same thing with our immune system. We are always look out for invaders. Once the enemy is spotted, a complex attack will take place. És az immunrendszerünk az ellenség legösszetettebb támadására is felkészít minket. Function of immune system. Fighting disease-causing germs and foreign molecules, bacteria, viruses, parasites of fungi, and to remove them from the body. Mi is az immunrendszerünk funkciója, mi is a szerepe? Az a lényege neki, a feladata, hogy megküzdjön mindenféle baktériummal, vírussal, gombával, parazitával, amelyek idegen testként beszeretnének hatolni a mi szervezetünkbe.
The immune system also strengthens dead or dying body cells. És szintén az immunrendszerünk feladata az, hogy a halott vagy haldokló sejteket kisöpörje a szervezetünkből. And of course, it also destroys abnormal or cancerous cells. Továbbá elpusztítja a rendellenes vagy a rákos sejteket. And you look at the picture, the bacteria looks like this, and virus is the other one on the right. Ha ránéztek most az előadásomnak a diájára, akkor láthatjátok, hogy néz ki egy baktérium, és mellette jobb oldalt láthatjátok, hogy néz ki egy vírus. Respond to infection. Our immune system reacts very quickly to any infection. Milyen is a válasz a fertőzésre? Az immunrendszerünk nagyon gyorsan, azonnal válaszol mindenféle fertőzésre. But before the invention of antibiotics and vaccine, you can see that how people can survive through infections. És mielőtt feltalálták volna az antibiotikumokat és az oltásokat, láthatjátok, hogy így éltek túl az emberek fertőzéseket. It's the immune system that protects our body. Az immunrendszerünk az, ami megvédi a testünket. What are the main parts of our immune system? Melyek az immunrendszerünk fő részei? The immune system is so complex. Nagyon összetett dolog az immunrendszer. It contains a range of white blood cells, antibodies, Egy nagyon összetett szervezetről beszélünk, vérsejtekről, antitestekről. and the complement system, like lymphatic system, the spleen, the thymus, and the bone marrow. És ebben részt vesznek még ugye a csecsemőmirigy, a lép, a nyirokcsomók, nyirokkeringés, a csontvelő és a nyirokerek. And these are the parts of your immune system that actively fight infection. Ezek az immunrendszerednek azon részei, melyek aktívan részt vesznek a fertőzések leküzdésében. So, bacterial infection. You need to know the difference between bacteria and virus infection. Baktériumfertőzés. Tudnotok kell, mi a különbség a baktérium és a vírusfertőzés között. Bacteria are single cell microorganisms. A baktériumok egysejtű mikroorganizmusok. They are very diverse, coming in a variety of different shapes and sizes. Ezek nagyon változatosak lehetnek, különböző formákban és méretekben jelennek meg. They can be beneficial, like the friendly bacteria in the gut. Hasznosak is lehetnek, vannak hasznos baktériumok, például jó baktériumok a bélrendszerben. Or harmful to human health. De ezek lehetnek károsak is az emberi egészségre. A bacterial infection occurs when there is a multiplication of a harmful strain of bacteria on or inside the body, and bacteria can infect any area of the body. A bakteriális fertőzések akkor fordulnak elő, ha a baktériumoknak egy káros törzse elszaporodik a testen belül, vagy a testen kívül. A baktériumok a test bármely területét meg tudják fertőzni. These are the examples of bacterial infection like pneumonia, meningitis, food poisoning, and all these are caused by harmful bacteria. Itt láthatunk a képen néhány példát a bakteriális fertőzésekre, ilyen például a tüdőgyulladás, az agyhártyagyulladás, vagy például az ételmérgezés. Ezeket mindegyiket káros baktériumok okozzák. And the virus infection occurs when there is a multiplication of a harmful virus inside the body. Ezzel szemben vírusfertőzésről akkor beszélhetünk, ha a szervezetben egy káros vírus elszaporodik. And the virus infect a host to reproduce by hijacking the cells into the cell to make more viruses. Hogyan működnek ezek? A vírusok megfertőzik a gazdaszervezetet,
és elszaporodnak, a szervezetben eltérítik a sejteket, annak irányába, hogy több vírus részecskét állítsanak elő. There are about 200 different kinds of viruses are known to cause disease in humans. Körülbelül 200 különböző típusú vírust ismerünk mai napig, embereket megtámadó vírusokról beszélünk. The nature of the virus. Viruses are infectious. Milyen a vírus természete? A vírusok fertőzőek. They need a host to survive and reproduce. Szükségük van egy gazdára ahhoz, hogy túléljenek és szaporodni tudjanak. Virus has the ability to mutate. A vírusok mutációra is képesek. Virus can infect humans, animals, plants, and even microorganisms. A vírusok meg tudnak fertőzni emberi lényeket, állatokat, növényeket, de még mikroorganizmusokat is. And virus is not a living cell like bacteria. A vírusok nem élő sejtek, mint a baktériumok. No antibiotics can kill viruses. És az antibiotikumok nem tudják legyőzni a vírusokat. The virus is extremely small. A vírus nagyon-nagyon kicsi. It's 1000 times smaller than the bacteria. Ezerszer kisebb, mint egy baktérium. How does virus can spread in the body? Hogyan tud elterjedni a vírus az emberi szervezetben? This is an example of how influenza virus goes into the body. Ez itt egy példa arra, hogy a vírus hogyan tud szaporodni a testben. The virus attaches to the host cell via the receptor of the host cell. A vírus proteinjei először is hozzácsatlakoznak a gazdasejt felszínéhez. And then the virus releases the content into the host cell cytoplasm. Ezután elkezdi a gazdasejt citoplazmájába beépíteni a saját proteinjeit. And the virus uses host cell to create new viral cell to create new viral contents. És innen a vírus ezt felhasználja arra, hogy új vírusokat engedjen a szervezetbe. And the virus replicate inside the host cells. És innentől fogva a vírus szaporodik, replikálja magát a gazdasejtekben. And newly formed virus leave the host cell. És végül elhagyja a sejtet. So virus consists of a lot of genetic flexibility, mutation at high rate. Tehát a vírusok genetikailag nagyon rugalmasak és nagyon hajlamosak a mutációra. Benefits of mutation is because the virus can survive through mutation. A mutáció gyakorlatilag garantálja a vírus számára a túlélését. And mutation can happen between the virus. És a mutáció magán a víruson belül is létrejöhet. So it is a race between your immune system and the virus. Tehát gyakorlatilag egy versenyfutásról beszélhetünk az immunrendszered és a vírus között. And when someone has virus infection, it can be asymptomatic, no symptoms. És az is előfordulhat, hogy valaki megfertőződik egy vírussal, de semmilyen tünetet nem mutat, tehát tünetmentesek is lehetünk. How the immune system responds to infection? Hogyan válaszol az immunrendszer a fertőzésre? When you have a strong immune system, your immune system can respond very well to the infection. Ha erős immunrendszered van, akkor az erős immunrendszer egy nagyon erős választ tud adni a fertőzésre. So one of the response is phagocytosis. Tehát az első számú válasz a fagocitózis. This is a process by the immune cell ingest or engulf or eat
other cells or particles. A fagocitózis ugye az a folyamat, amely során egy sejt az immunrendszerben környezetéből bekebelez, elpusztít egy szilárd részecskét. So the process of phagocytosis by your immune cells often happens on a virus or an infected cells. És ez a fagocitózis folyamata gyakran előfordul, amikor vírus vagy fertőzött sejt kerül be a szervezetbe. Now, the second way of reaction is via cytotoxic cells. A második reakció lehetőség az immunrendszernek a fertőzésre az a citotoxikus sejteken keresztül zajlik. The cytotoxic T cell, it will bind to the infected cell. A citotoxikus T-sejt hozzá kapcsolódik a fertőzött sejthez. And the perforin makes holes in the infected cells membrane and enzymes enter into the virus cell. Lyukakat képez a sejt membránján, és bekerülnek az enzimjei ebbe a fertőzött sejtbe. And the infected cell is destroyed. És ezután a fertőzött sejt elpusztul. So you can see this is a powerful response of cytotoxic cells because it promotes infected cell death. Amit látjátok, ez egy nagyon erős válasz a fertőzésre, mert az eredménye a fertőzött sejt halála, a sejthalál. And the third response of the immune system is through interferons. A harmadik válasz lehetősége az immunrendszernek, az az interferonokon keresztül zajlik. The interferons prevent and interfere replication of the virus by directly interfering with their ability to replicate within the infected cells. Az interferonok feladata az, hogy megakadályozzák és megzavarják a vírusok replikációját, azáltal, hogy közvetlenül befolyásolják a fertőzött sejtek replikációs képességét. They also act as signaling. It's just like phone call to the neighboring cells so that they can warn the nearby cells about the infection. Ezek jelző molekulaként is működnek, gyakorlatilag jelzik a fertőzött sejtek számára, tehát jelzik az őket körülvevő sejteknek, hogy van egy betolakodó a szervezetben. And another immune response is the B lymphocytes produce antibodies. És van egy olyan válasz lehetősége is az immunrendszernek, hogy antitesteket termel, ezek B-sejtek. And the antibodies neutralize the virus. És ezek az antitestek képesek arra, hogy semlegesítsék a vírust. Now, we should have good immune system at all times. Na most nagyon fontos lenne, hogy egész életünkön keresztül jól működő legyen az immunrendszerünk. But why does your immune system become weak? De miért lesz gyenge az immunrendszerünk? Due to aging, Az életkor előre haladtával, az öregedés miatt, environmental toxins, a környezetünkben lévő méreganyagok miatt, chronic stress, a krónikus stressz miatt, lack of sleep or rest, az alváshiány, pihenéshiány miatt, lack of nutrients in the diet, ha tápanyagokban szegény étkezési szokásokat követünk, overweight or obesity. illetve ha túlsúlyban vagy krónikus túlsúlyban szenvedünk. So today we like to touch the topic, what are the biggest health challenges during winter? És ma az lenne még a témám, hogy melyek a legnagyobb, az egészségünk számára a legnagyobb kihívások a téli időszakban. Number one is body heat loss. Például a testhőmérséklet csökkenése.
Now, winter is very cold, especially in Europe. A tél egy nagyon hideg évszak, különösképpen Európában. And if one don't have proper heating or you work outside the area that is so cold, and when your body cannot regulate the temperature, this can be physiological process. So your immune system can be affected, and of course, the physiological process can be hampered. Hogyha kint dolgozol a szabad levegőn, vagy nincs megfelelő fűtés a lakásban, akkor a szervezet számára ez nagy hőveszteséggel jár, és nagyobb hőveszteséget szenved, mint amennyit képes előállítani, és ez a fiziológiai folyamatokat is befolyásolni fogja. Especially the hypothermia is the condition that have excessive loss of heat. Itt beszélhetünk például a hipotermiáról, azaz a kóros lehűlésről, ami azt jelenti, hogy a szervezet nagy mennyiségű hőt veszít. The second problem that we face in winter is inactivity. A második probléma, amivel találkozunk télen, az a téli inaktivitás. People tend to have lesser movement because people spend more time indoors during winter. Télen az emberek kevesebbet mozognak, hajlamosak kevesebbet mozogni, mert bent tartózkodnak a lakásban. And during the lack of activity and exercise during the cold season, the immune system may be weakened and leading the health to be more susceptible to infections. És mivel kevesebbet mozgunk, kevesebbet sportolunk a hideg évszakban, az immunrendszerünk gyengébb lesz, és könnyebben el fogjuk kapni a fertőzéseket. And in winter, we have a lot of people have respiratory problems. És a téli időszakban nagyon sokan küzdenek légzőszervi problémákkal is. So people tend to frequently have common cold and influenza, asthma, bronchitis, or pneumonia. Télen nagyon sokan hajlamosak mondjuk megfázást, vagy egy egyszerű influenzát is elkapni, de megemelkednek az asztmás betegségek, a hörgkurút, vagy a tüdőgyulladási száma is. And during winter, most of the cardiovascular system and cerebrovascular system will be affected. És a téli időjárás negatívan befolyásolhatja a szív- és érrendszeri egészséget is. You can see that the blood vessels during winter constrict naturally to respond to colder temperature. Mint látjátok, az erek a hidegebb hőmérsékletre reagálva természetesen összehúzódnak. This is called vasoconstriction. Ezt érszűkületnek is nevezzük ezt a reakciót. The response is to minimize the heat loss from the warm blood to the surface of the skin when the temperature is low outside the body. Ennek a válasznak, ennek a természetes reakciónak az a célja, hogy minimalizálja a hőveszteséget a meleg vértől a bőr felszínéig, amikor a hőmérséklet alacsony a testen kívül. When the arteries are narrow, blood vessels, the oxygenation is restricted, and of course this will affect the heart, therefore increasing the risk of heart attack and stroke during winter. És ha az artériák összeszűkülnek, akkor korlátozott a véráramlás, csökken a szív oxigénellátása, és mindez negatív hatással van a szívre és az érrendszerre, azaz megemelkedik a szívroham és a szélütés kockázata. In this condition, the heart works harder since there is a higher oxygen demand for the body to maintain its body heat. És ebben az állapotban a szív keményebben dolgozik, mert nagyobb az oxigénigény a szervezetben, hogy fent tudja tartani a testhőt. So, what is the best solution? Szóval mi is a legjobb megoldás? We will avoid exposure, strengthen your immune system to its optimal level at all times, and feed your immune system. They work very hard to defend your body.
Kerüljük a lehetőségét annak, hogy ki legyünk téve a fertőzésnek. Erősítsük az immunrendszerünket, hogy a legjobb szinten tudjon működni mindig, és tápláljuk az immunrendszerünket, mert nagyon keményen dolgozik annak érdekében, hogy a szervezetünk egészséges maradjon. How to boost your immune system? Hogyan tudjuk növelni az immunrendszerünk, elősegíteni az immunrendszerünk működését? And we know very well exercise is essential as long as we live. Amint tudjuk, a mozgás, a testmozgás elengedhetetlen egész életünk során. Why exercise is so important? Miért olyan fontos a testmozgás? When you exercise, your heart will pump harder, so therefore it will improve your blood circulation. Amikor mozogsz, akkor a szíved keményebben dolgozik, több vért pumpál, tehát a testmozgás elősegíti a vérkeringést. And why the blood circulation is important? Because it carries nutrients, oxygenation, immune cells to defend the body at all times. At the same time, detoxification. És miért olyan fontos a megfelelő vérkeringés? Azért, mert a vérünk viszi a tápanyagokat, az oxigént a szerveinkhez, hogy megfelelően működjenek. And when you exercise, you move your muscles. So therefore, it improves your lymphatic circulation. És miközben testmozgást végzel, mozognak az izmaid, ez pedig elősegíti a nyirokkeringést. And lymphatic system also carries all your immune cells in the system. És a nyirokkeringés is elősegíti azt, hogy az immun sejtjeid jobban mozogjanak a szervezeten belül. Exercise also enhance your oxygenation. Tehát a sportolás, testmozgás az egész oxigénellátást javítani fogja. And the second important thing that how to boost your immune system is you must have enough sleep. A második nagyon fontos dolog annak érdekében, hogy az immunrendszeret megfelelően működjön, hogy elegendő alváshoz juss. When you have a good sleep, your immune system is able to rejuvenate and repair the wear and tears. Ha megfelelően alszol, akkor az immunrendszeret képes lesz megfelelően megújulni és fenntartani az egészségi állapotát. But people today sleep too much at the wrong time and sleep too little at the right time. De manapság az emberek túl sokat alszanak rossz időben, és túl keveset alszanak jó időben. We should sleep between 6 to 8 hours daily. Minden nap 6 és 8 óra közötti mennyiséget kellene aludnunk. And we must sleep at the right time. És nagyon fontos az, hogy a jó, azaz a megfelelő időben aludjunk. What do we mean by sleep at the right time? Mit értek az alatt, hogy a megfelelő időben aludjunk? We have a body clock. A szervezetünknek van egy órája. When you sleep at 11, 12, 1, 2, 3, you are actually giving your gallbladder and liver time to rest and repair. Ha 11 és 3 között alszol, akkor például a májadnak adsz lehetőséget arra, hogy regenerálódjon. Your gallbladder and liver, it is a big chemistry factory for you, so that you need to protect your liver because it will detox for you. Hát itt a májadnak és az epehólyagodnak adsz lehetőséget arra, hogy pihenjenek, és ők nagyon fontosak a méregtelenítés szempontjából. To boost your immune system, you need to take care of your diet. Annak érdekében, hogy az immunrendszeret megfelelően működjön, nagyon fontos az is, hogy milyenek az étkezési szokásai. You are what you eat. Az vagy, amit megeszel. So you want to be healthy, you take more plant-based food, which are alkaline food. Tehát fontos az, hogy egészségesen étkezz, és minél több növényi eredetű, lúgos tápanyag legyen az étkezéseid során. Animal protein and fast food, they are all acidic food.
A proteintartalmú ételek, a gyors éttermi kaják, ezek mind savasító ételek. So we should maintain our healthy plate at all times. Tehát nagyon fontos, hogy a tányérunkra mindig egészséges ételek kerüljenek. 50% of our plate should have varieties of vegetables and fruits. Nagyon fontos, hogy a tányérunkra mindig kerüljenek gyümölcsök, zöldségek, barna dolgok. And 25% come from your healthy, wholesome carbohydrate, like your brown rice or wholemeal bread. 25% legyen az egészséges, teljes kiörlésű rizs vagy kenyér. And the 25% is your animal protein. It can be fish or your chicken. És 25% legyen az egészséges hús választás, például hal vagy csirke. To boost your immune system, you need to drink enough water. Annak érdekében, hogy jól működjön az immunrendszered, az is nagyon fontos, hogy elegendő vizet igyál. We know very well our body contains about 70 to 80% water. Mindannyian nagyon jól tudjuk, hogy a szervezetünk 70-80% a víz. The function of the water is to transport oxygen and immune cells. A víznek a feladata az, hogy oxigént és immunsejteket szállítson. And also nutrients in the blood and lymph. És nagyon fontos azért is, hogy a tápanyagokat eljuttassa a nyirokcsomókhoz, a vérhez. And most importantly, you need water for detoxification. És a legfontosabb az, hogy szükségünk van vízre ahhoz, hogy méregteleníteni tudjunk. When we talk about health, it doesn't mean physical health. We would like to emphasize on mental health. Amikor az egészségről beszélünk, akkor nem csak a testi funkciókra gondolunk, nagyon fontos kiemelni a mentális egészséget is. Mindfulness is very important to boost our immune system. Például a mindfulness nagyon fontos annak érdekében, hogy megerősítsük az immunrendszerünket. We can practice DXN Sunya therapy. Gyakorolhatjuk a DXN Sunya terápiát is. This is a good meditation to reduce stress. Ez egy nagyon jó meditációs forma arra, hogy csökkentsük a stresszt. So what can DXN wellness product do for your immune system? És mit tehetnek a DXN egészséges termékei az immunrendszeredért? I always encourage you to take varieties, multicolor, rainbow color food in your wellness plate. Én mindig arra bíztatok mindenkit, hogy színes, élénk színű, szivárvány minden színében létező színes élelmiszereket fogyasztatok. And DXN gives you the multiple rainbow color function food for you. És ugyanígy a DXN termékei is a szivárvány minden színében létező egészséges termékeket biztosítanak számotokra. We have trillion cells in the body. Több millió, több 10 millió sejt van a szervezetünkben. So you need nutritious food to support your body system. És hogy mindezeket a sejteket táplálni tudjuk, megfelelő mennyiségű tápláló anyaggal rendelkező élelmiszereket kell fogyasztanunk. We know RG&GL, the Ganoderma, is one of the most alkaline foods on earth. Tudjuk, hogy az RG és a GL, ez a Ganoderma, az egyik leglúgosítóbb élelmiszer a világon. And it contains a lot of micronutrients to support the body. És a szervezet számára nagyon fontos mikrotápanyagokat tartalmaznak. So the whole range of products you have, especially you are very blessed to have this whole range of products in Hungary. Szerencsétek van, mert Magyarországon a DXN termékkínálatából majdnem minden a rendelkezésetekre áll. These are the range of alkaline food with nutrients to support our body. Ezek itt azok a lúgosító élelmiszerek, melyekre szükségünk van az immunrendszerünk
megfelelő támogatásához. It can balance the pH body environment. Kiegyensúlyozzák a szervezet pH értékét, provide essential nutrients for the body to repair the wear and tear. és alapvető támogatást nyújtanak a szervezetnek ahhoz, hogy kijavítsa az esetleges támadásokat, hibákat. And improve the blood circulation to enhance detoxification. És javítják a vérkeringést annak érdekében, hogy a szervezetünk minél jobban tudjon méregteleníteni. Enhance and modulate our immune system. És képesek a szervezetünket módosítani, megfelelően befolyásolni, és még nagyobb sebességgel működtetni. And increase our cellular oxygenation. És javítják az oxigén ellátást a sejtek szintjén. So with these properties, our body can rebuild, rejuvenate, and restore the balance. Tehát ezeknek a termékeknek köszönhetően, ezeknek a funkcióknak köszönhetően a szervezetünk képes méregteleníteni, megújulni és megfelelően működni. And here I would like to highlight cordyceps in this presentation. És ebben az előadásban szeretném kiemelni a cordycepset. We already know that winter we have lots of respiratory problems and cardiovascular problems. Ahogy már említettem, a téli időszakban nagyon gyakran előfordulnak légzőszervi problémák, szív- és érrendszeri problémák. So, cordyceps has a very good function on the respiratory system. A cordyceps nagyon jó hatással van a légzőszerveinkre. It enhances the gas exchange capacity in the lungs. Segíti a levegő áramlást a tüdőben. It dilates the bronchioles to improve the lung ventilation and gas exchange capacity in the lungs. Tágítja a hörgőket, javítja a tüdő szellőző képességét és a gázok távozását a tüdőben. Thus is able to relieve wheezing, especially a patient with asthma and tightness of the chest. És ezért képes enyhíteni például a zihálást, nehéz légzést az asztmában szenvedő betegeknél, illetve csökkenti a mellkas feszítő érzését. And cordyceps is good to reduce the fibrosis in the lung tissues. Továbbá a cordyceps arra is jó, hogy csökkentse a tüdőszövetek fibrózisos megbetegedéseit. Yeah, the fibrosis actually is a scarring tissue in the lungs. Mi is a fibrózis? A fibrózis egy hegszövet a tüdőben. Here I would like to share with you a critical lung fibrosis patient in Malaysia. Én szeretnék beszélni nektek egy maláj betegemről, aki nagyon kritikus fibrózisos tüdőszövet megbetegedésben szenvedett. This lady is about 70 years old. Ez a hölgy, ez kb. 70 éves. She has been working in the chemical lab for a long time. És egy vegyszerekkel foglalkozó laborban dolgozott nagyon hosszú ideig. So when she retired at about 60 years old, she started to have problems in her lungs. Amikor nyugdíjba ment, kb. 60 évesen, tüdőproblémák jelentkeztek nála. So her problem was so bad that she needed to carry an oxygen tank with her at all times. És olyan súlyosak lettek a problémái, hogy mindenhol magával kellett vinni egy oxigénpumpát. She couldn't even walk 10 steps. 10 lépést sem tudott tenni. 2 years ago, she came to me. És 2 évvel ezelőtt felkeresett engem. So I gave her the whole range of DXN gynotherapy products. A DXN ganoterápia minden termékét javasoltam neki. And I emphasized a lot on cordyceps powder. De különösen kiemeltem számára a cordyceps gombát. So I walked with her throughout her healing journey. És így elkezdődött az útja a gyógyulás felé.
I can see the improvement in her every day. Napról napra láttam, hogy jobban van. She's very patient, Egy nagyon türelmes hölgyről van szó, very perseverance with the products. kitartóan fogyasztotta a termékeket, After 2 years today, és most már már eltelt 2 év, she can walk up many steps, up the stairs. és most már rendesen tud járni, és fel tud menni például a lépcsőn, She can walk long distance hosszabb távokat is tud sétálni, without the oxygen tank. és nem kell magával vinni az oxigénpumpát. So when the doctor did an X-ray on her, És amikor az orvos elment megröggeneztetni magát, so the doctor gave her a very complimentary report that her lung function is optimal. az orvos is meglepődött, mondta neki, hogy a tüdő működése optimális, tehát teljesen jól működik a tüdeje. So she's leading a very joyful life today. Tehát ma egy nagyon boldog életet él. So I would like to emphasize cordyceps on cardiovascular system. Szeretném kiemelni a cordyceps szív- és érrendszeri egészségre való hatását. Cordyceps is able to enhance the ATP production in mitochondria in the heart. A cordyceps képes fokozni az ATP termelést a szív mitokondriumában. So therefore it strengthens the heart muscle. Ez azt jelenti, hogy erősebbé tudja tenni a szívizmokat. It also can dilate and improve the blood flow in the coronary arteries. Arra is képes, hogy elősegítse a szív koszorú erejének a véráramlását. So this is very good for people with poor blood circulation in winter. Tehát ez egy nagyon fontos termék lehet azok számára, akik télen rossz vérkeringéstől szenvednek. Now, cordyceps is able to stable the heart rate and the heartbeat. A cordyceps továbbá segít stabilizálni a pulzusszámot és a szívverést. Stabilize the blood pressure. És képes stabilizálni a vérnyomást. Improves heartbeat recovery rate after exercise. És edzés után javítja a szívverés helyreállítását. And of course, cordyceps is very good on immune system. És természetesen a cordyceps nagyon jó az immunrendszerünk működéséhez is. It improves adaptive immunity. Javíthatja az adaptív immunitást. Adaptive immunity is a slow immune response developed to build up a long-term defense for our body. Az adaptív immunitás egy lassú immunválasz, mely ahhoz szükséges, hogy a testünk hosszú távú védelmet tudjon kiépíteni. And this adaptive immunity provides long-lasting protection for us. Az adaptív immunitás pedig hosszú távú védelmet fog nyújtani számunkra. And this cordyceps is able to enhance the immunological memory. Továbbá a cordyceps képes fokozni az immunológiai memóriát. This is important because when you have an infection, your immune system can remember the particular invader or virus. Ez nagyon fontos, mert hogyha újra fertőzéssel nézel szembe, akkor az immunrendszered fel tudja ezt idézni. So I would like to emphasize on GL today. Egy másik termék, amit kiemelnék ma, az a GL. Now, GL on immune system actually is already witnessed by me for the last 20 years of gynotherapy health management. Azt, hogy a GL milyen jó hatással van az immunrendszerre, én már 20 éve tapasztalom. I have used GL to treat many kinds of virus infection. Számos vírusfertőzés kezelésére használtam már a GL-t.
Especially in Malaysia, we have this dangerous virus called dengue fever. És főleg itt Malajziában van egy nagyon súlyos lázas vírusos megbetegedésünk. And I help many patients, including children and babies, from this dengue fever infection. És nagyon sok embert, felnőttet is, gyereket is gyógyítottam már a GL segítségével ebből a dengue lázból. So it's because the polysaccharides and antioxidants are abundantly found in Ganocilium. A GL ganociliumban bőségesen találhatóak poliszacharidok és antioxidánsok. They are crucial nutrients within the Ganoderma mycelium to modulate and enhance the immune system. A Ganoderma myceliumban kulcsfontosságú tápanyagok találhatóak az immunrendszer szabályozásának és működésének serkentéséhez. And of course, the GL, the polysaccharide gluten D6, it is essential to build the bone marrow. És természetesen a Ganoderma myceliumból származó poliszacharid glukán D6 lánc elengedhetetlen a csontvelő újjáépítéséhez. And we know that this bone marrow is the factory for our immune system. És mint tudjuk, az egészséges csontvelő alapvető fontosságú az egészséges immunsejtek előállításához. When we have healthy bone marrow, then we will produce healthy immune cells. Ha egészséges a csontvelőnk, akkor egészséges immunsejteket fogunk előállítani. And also it helps the bone marrow to produce stem cells, and this will improve body healing ability. És segít abban is, hogy őssejteket termeljünk, és az őssejtek javítani fogják a test gyógyító képességét. I would like to highlight on Androgy. A következő termék, amit szeretnék kiemelni, az az Androgy. And we know that Androgy is very good for viral infection. Már mindannyian tudjuk, hogy az Androgy nagyon hasznos tud lenni vírusfertőzések esetén. And the history of Androgy actually is very good for respiratory infections such as cold, sore throat, bronchitis, and pneumonia. És ezt már megállapítottuk, hogy az Androgy nagyon hasznos tud lenni olyan légzőszervi megbetegedések esetében, mint a megfázás, torokfájás, hörkurút vagy tüdőgyulladás. Andrography contains a rare plant chemical called the andrographolide, which has shown good inhibition of infection and reduced virus production. Tehát az andrographis egy nagyon ritka növényi vegyszert tartalmaz, az andrografolidot, mely képes fertőzéseket meggátolni és csökkenti a vírus termelést. And what is another way to boost your immune system? És mi lehet még egy jobb módja annak, hogy elősegítsük az immunrendszerünk működését? I always encourage intermittent fasting. Én mindig mindenkit bátorítok az időszakos böjt kipróbálására. So when you have intermittent fasting, it will allow your body system to rest, rejuvenate, so that your immune system can be strengthened. Ha betartod az időszakos böjtöt, ez azt jelenti, hogy időt adsz a testednek arra, hogy pihenjen és regenerálódjon, tehát az immunrendszered erősebb lesz. This fasting is actually special formulated by me to boost immune system. Ezt a fajta időszakos böjtöt, amit itt látok, ezt én dolgoztam ki, annak érdekében, hogy az immunrendszerem erősebb legyen. So you can use Morinzi 90 ml, GL powder 4 scoops, cordyceps powder 4 scoops, and water 500 ml. You fast for 2 hours in the morning. Tehát mit is kell tennetek? Összekevertek 90 ml morinzit, 4 adagolókanálnyi GL porral, 4 adagolókanálnyi cordyceps porral, és 500 ml vízzel, és reggel 2 órán keresztül böjtöltök. So you can drink the mixture within 2 hours.
És ez alatt a 2 óra böjt alatt fogyasszátok el ezt az elkészült mixet. Then you can have a light lunch and dinner later. Ezek után fogyasztatok egy könnyű ebédet, majd egy könnyű vacsorát. So, actually, I would like to conclude that health has to be nurtured all year long on a daily basis, not only when you find problems in winter, you want to look for something miracle to boost your immune system. Tehát így végezetül dióhéjban én azt szeretném kiemelni, hogy az egészségünket egész éven keresztül nap mint nap táplálnunk kell. Nem csak a téli időszakban, mintha valami csodára várnánk. Look at this plant. If you do not take care of it every day, you don't water it, and one day if the plant is dead, you cannot revive it again. Látjátok itt például a képen ezt a növényt. Ha nem táplálom ezt a növényt, nem locsolom meg minden nap, akkor el fog száradni, el fog pusztulni, és akkor már hiába locsolom, nem tudom újra életre kelteni. So our immune system has to be taken care of on a daily basis. Tehát minden nap foglalkoznunk kell az immunrendszerünkkel. Healthy lifestyle is the key to optimal immune system. Az egészséges életmód a megoldás a megfelelően működő immunrendszer eléréséhez. And our DXN wellness products are essential nutrition for our immune system. A DXN egészséges termékei pedig biztosítják az alapvető tápanyagokat az immunrendszerünk számára. And health belongs to everyone in the family. És az egészség mindenki számára fontos. So if someone is sick, we will be upset and we will be sad and to take care of the sick patient. Az egész család számára fontos, mert ha valaki megbetegszik, akkor szomorúak leszünk, és csak a beteg emberrel fogunk foglalkozni. To have a happy family, we need to take care everyone in the family to ensure every family members are healthy. Ha boldog családban szeretnénk élni, ehhez nagyon fontos, hogy minden családtagunk egészséges legyen, tehát fontos az, hogy foglalkozzunk a családtagjaink egészségével. That's why we will encourage everyone in the family to take our DXN products on a daily basis. Ezért is bátorítok mindig mindenkit arra, hogy a család minden tagja fogyassza minden nap a DXN egészséges termékeit. So this is the message I would like to get across to all my family members in DXN. Stay well and stay safe, especially at this pandemic. Tehát ez volt az üzenet, amit szerettem volna hozzátok az én DXN családom tagjaihoz is eljuttatni, és azt kívánom, hogy mindannyian maradjatok egészségesek, és legyetek biztonságban, különösen ezekben a nehéz időkben.